mindenkit az Ignác Hova Sietsz nevű vetélkedőn, üdvözlöm a nézőket, a játékosokat, a technikai stábot és mindenkit. Én Tóth András vagyok, én leszek ennek az esnek, délutánnak és délelőttnek a házigazdája. Én 2,5 évig jártam a miskolci jezsuitákhoz, és még gimnáziumban, és azóta is ez nekem egy nagyon-nagyon fontos emlék, és nagyon sokat tett hozzá a hitemhez és a gondolkodásomhoz, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy felkértek erre a házigazdaságra. A vetélkedő 3 fordulóból fog állni, az online selejtezőben 610 vettek részt, ez jó nagy szám, úgyhogy nagyon-nagyon köszönjük ezt a 610 jelentkezőt. Az első korosztály az 5-től 8. osztályos korcsoport, itt láthatjuk a játékosokat, és 3 csapat jutott be a döntőbe. 3 csapatunk van, a Fehér Nyár, a Kínai Tulipánfa és az Illatos Liliomfa csoport, illetve csapat. Szeretnék néhány kérdést feltenni nektek szépen sorban, jó, mielőtt elkezdjük a játékot. Mit gondoltok, mi a csapatotoknak az erőssége? Hát az összetartás. Összetartás? Ti barátok vagytok? Hát egy iskolába járunk. Egy iskolába jártok. Egy osztályba? Igen. És mi az, amit együtt szoktatok csinálni? Zenélni. Zenélni? Egy zenekar. Wow, ez nagyon menő. Hát akkor a Kínai Tulipánfa csoport az tulajdonképpen egy zenekar is? Igen. Fehér Nyár csoporttól meg fogom kérdezni, hogy izgultok-e? Igen? Mi az, amitől a legjobban tartotok? Mi az ami nehézséget okozna a csapatnak szerintetek? Külön munka. Igen, A hogyha külön munka? egyedül. Tehát ti együtt szeretnétek dolgozni, mert együtt vagytok egység és erő. Ez egy koedukált csoport, úgyhogy biztos, hogy mindenki a legjobb képességét elő tudja hozni. Ne izguljatok, lesznek olyan feladatok, amikor egyedül kell dolgozni, de lesznek olyanok, amikor közösen, de biztos vagyok benne, hogy meg tudjátok ezeket szuperül oldani. Illatos Liliomfa csoport, sziasztok! Ti honnan jöttetek? Kimes Felsorokról. És sokat utaztatok, hogy ide érjetek? 14 órát. 14 órát? Tegnap este jöttetek? Nap előtt. Szerda este. Igen, tehát most arra sikerült kipihenni magatokat. Igen. Akkor jó. Nagyjából. Mi az, ami szerintetek a csapatnak a legnagyobb erőssége? Hát, hogy mindig összetartunk és mindent megbeszélünk. Mindent megbeszéltek? Igen. Ez nagyon szuper, tartsátok meg ezt a jó szokásotokat. Az első játék az IHS nevű játék. Ez egy bemelegítő játék, de ismerős lehet mindenkinek az online fordulóból. Az asztalon 3 betűt találtok, az IHS betűket. A jezsuitáknak is van erre megoldása. A jezsuiták latinul így oldották meg, hogy Jézum habemus socium, vagyis hogy Jézus a mi társaságunk. Illetve érkezett egy másik megoldás is, Jézus humilis societas, Jézus alázatos társasága. Ez biztos hallottatok már a jezsuitákról ilyen különböző megfejtéseket, hogy ők miben hisznek és hogyan fordították ezt az IHS-t, és a mi játékunkban pedig azt jelenti, hogy Ignác Hova Sietsz, vagyis hogy ne siessünk, éljük meg a pillanatot, ezt mindenkinek üzeni Ignác apánk, aki itt áll mellettünk, és bár ő siet, de nem sokára rájön arra, hogy nem sietni kell, hanem szemlélődni és Istenre figyelni. Na hát, az első feladat a nálatok lévő 3 táblából, az I, a H és az S tábla közül 3-ra emeljétek fel az egyiket, és tartsátok is fent jó magasra. Jó? Az a csapat kap pontot, aki olyan táblát emelt fel, amit senki más. 3, 2, 1. S-I-I. A Kínai Tulipánfa csoport kap pontot. Ti mind a ketten az I-t emeltétek fel, semmi baj, lehet szépíteni. 3, 2, 1. Az igen, senki nem kap pontot, mindenki I betűt emelt. Szimpatikus nektek ez az I betű, mi? Jó van. Semmi baj, és még van egy forduló. Számoljunk együtt. 3, 2, 1. És ott egy H, az Illatos Liliomfa kap egy pontot, Fehér Nyár, Kínai Tulipánfa pedig újra az I-re ment, és feltettük rá így a pontot, úgyhogy tulajdonképpen tovább mehetünk a következő játékra. Köszönöm szépen! Tehát az első körben a Kínai Tulipánfa csoport, vagy csapat 7 darab kockát szerzett. Tapsoljuk meg őket!
az illatos lilionfa csoport pedig 3 darab kockát, úgyhogy tapsoljuk meg őket is. És a fehérnyár csoport egyelőre nem szerzett építőkockát, de ez nem jelenti azt, hogy kétségbe kéne esniük, ugyanis még rengeteg lehetőségük lesz pontokat szerezni, úgyhogy tapsoljuk meg a fehérnyár csoportot is. Kedves nézők, kedves játékosok, elérkeztünk a második játékhoz, ami a Mesterségem címere nevet viseli. A mesterségeket fogunk elmutogatni, és hogy hogyan kapcsolódik ez a jezsuita rendhez. A jezsuiták mesterségeivel és szakmáival ismerkedünk meg ebben a fordulóban. Itt van nálam 6 darab mesterség ezeken a papírokon, amiket szépen egyesével ki fogtok húzni, ugyanis a jezsuita atyák nem csak szerzetesek, hanem mellette nagyon sokszor egy mesterségük vagy szakmájuk is van. Ugyanis ők nem egy kolostorban élnek, hanem beilleszkedve a helyi közösségbe, ahol éppen missziós tevékenységüket végzik. Ide kérem, hozzám jöjjetek. Így. Nagyon szuper. Válasszatok egy kártyát. Látjátok a kártyát? Szuper. A kamera is látja a kártyát. Megjegyeztétek? Ne mondjátok el senkinek. Tehát indulhat az óra. Tessék! Igen. Orvos. Orvos. Igen. Tehát az első pontot kínai tulipánfa kapta, nagyon gyorsan megtippelték, nagyon ügyesek vagytok, tapsoljuk meg a kis színészeinket. Szuperek voltak. Fehér nyár delegáltjait szeretném kérni ide. Nagyon szuper. Mutassatok rá egy kártyára. Jó. Ezt? Azt igen. Jó, oké. Ez nem egy kaparus most. Felmutatom. Látjátok? Kamerának is megmutatom. Szuper, megjegyeztétek. Ha készen álltok, akkor kezdődhet is a mutogatás. Készen álltok? Igen. Szuper! Akkor tessék, indul az óra. Igen, ott ki volt az igen, ott van egy H volt az első. Kitty, kérem az óra álljon meg. Első tippet szeretnénk hallani. Orvos. Orvos? Nem az orvos. Mehet tovább az óra. Az orvoshoz egy nagyon hasonló, vagy kapcsolható. Igen, hoppá, az nem volt elég határozott. Ott egy S. Kérem, álljon meg az óra. Ápoló, igen! És Elli, ugye? Jól látom? Elli eltalálta, tehát a fehér nyár csoport kap pontot. Nagyon ügyesek voltatok, köszönjük szépen! Mehetünk is tovább a következő körre. Készen álltok, illatos lilionfa csoport? Igen. Szuper! Jó. Akkor maradt még 4 darab mesterség, abból fogtok választani. Kérem a 2 delegáltat ide. Bíborka és Karola. Szuper, választhatok egyet. Nagyon jó. És akkor nézzük. Látjátok, ugye? Igen. Megjegyeztétek? Örültök neki? Igen. 3, 2, 1, tessék! Igen, ott van rögtön egy, óra megállt. Igen, először a fehér nyár, utána a kínai tulipán fog. Tanár. Tanár, igen, fehér nyár pontot szerzett. Nagyon szuperek vagytok. Sajnálom, egy picivel maradtatok le csak Gergő egyébként, egy másodperc. Köszönöm szépen, ez volt az első forduló. Mindenki tapsolja meg a kis színészeinket. És ma mehetünk is tovább a második fordulóra. Szeretném kérni a kínai tulipánfa magányos versenyzőjét, hogy jöjjön ide és válasszon egy kártyát. Samu. Szuper. Na nézzük, Samu. Ez egy vicces, megjegyezted? Jó, Samu készen áll, ti is vegyétek kezdetük ügyébe a táblákat, igyekszem nagyon-nagyon figyelni, hogy pontosan mutassak arra rá, aki először felemelte, tehát Samu, tessék! Igen, óra megáll, ott volt egy I betű. Pap. Nem pap sajnos. S. Nem volt. Oké, mehet tovább az óra. Igen, illatos lilionfa. Nem püspök, de majdnem. Ez már egész jó tipp a püspök. Igen, mehet tovább az idő. Ki is volt az első? I, ugye? Gergő. Pápa. Pápa, igen. Aj. Következő kör.
Fehér nyár, már csak 2 darab foglalkozás maradt. Fehér nyártól Kami érkezik. Igen, szuper. Nézzük is meg. Látod? Rendben, táblákat kézügybe. Tessék! Igen! Asztalos? Megáll, bocsánat, igen, illatos lilionfa S. Asztalos? Igen, asztalos. Az illatos lilionfa kap az asztalosért 1 pontot, és akkor most jön az utolsó kör ebben a játékban. Az illatos lilionfa megkapta a pontot, és most egy kicsit játszhat is előttünk, mindenki előtt. Úgyhogy az utolsó mesterséghez szeretnék kérni egy delikvenst, aki ezt prezentálja. Micsoda mondatot. Rendben, melyiket választok? Igen? Jó, nézd meg. Érthető? És akkor... Tessék! Igen, álljon meg az óra, Fehérnyánál az I betű. Borász. Nem. Igen, ott a kínai tulipánfánál. Nem. Jó, ott is egy borász volt. Jó, oké, mehet tovább a számláló. Igen, Fehérnyánál egy S betű. Ilyen tehén fejű, nem tudom mi ennek a neve. Nem. Illatos lilionfánál S betű. Gazdálkodó. Nem. Kínai tulipánfánál S betű. Nem. Mehet tovább az óra. Fehér nyár, álljon meg az óra, S betű. Pék. Nem pék. Mehet tovább az óra. Igen. Szakács. Nem szakács. Hány tippetek van még? Számoljátok? Egy. Nektek még 2. Szuper. Mehet tovább az óra. Három. 2. Igen. Kóstoló. Nem kóstoló, és akkor most van egy pici időtök. Beszéljétek meg, és minden csapatnak lehet még 1 darab tippje. Jó, szépen sorba fogunk menni. Letelt a megbeszélésre szánt idő. Kínai tulipánfától kérek egy tippet. Igen. Szőlőpréselő. Nem. Fehérnyártól kérek egy tippet. Nincs tippünk. Nincs tipp. Illatos lilionfa. Ez egy klasszikus, tradicionális munka. Nagyon kevesen végzik most már, ennyit tudok segíteni. Szőlőszedés. Nem, köszönjük szépen. Ez tényleg nagyon nehéz volt. A sajtkészítő. Boldogok a sajtkészítők. Ki látta Brian életes filmet? A kínai tulipánfa csoport 12 darab kockát szerzett, Fehér nyár csoport 10 kockát szerzett, és illatos lilionfa 8 kockát szerzett, és kérlek titeket, hogy most szedjétek össze. 12, 10, 8. Elérkeztünk a harmadik feladathoz, a harmadik kihíváshoz, a Golyók a sarokba nevű játékhoz. A jezsuiták többek között egy missziós szerzetes rend. Régen és ma is több jezsuita megy misszióba, határokon túlra és határokon belülre, hogy hirdessék az evangélium örömhírét és segítsék az embereket. Na de merre mennek misszióba? Nagyon sok felé mehetnek, ezt szimbolizálják ezek a pici színes labdák. Ezek itt a mi jezsuita szerzeteseink, akik a világ minden tájára, itt középen látjátok ezt a nagy kerek asztalt, ez jelképezi a földet, utaznak, hogy missziós tevékenységet folytassanak. A feladat az lesz, hogy gyűjtsetek minél több a saját csapatotoknak megfelelő színű labdát. Itt láthatjátok a 3 színt, piros, kék és zöld szín. A kosaraitokba kell gyűjteni, amely kosarakat itt láttok, tehát a kék kosár, a piros kosár és a zöld kosár. Vigyázzatok egymásra és magatokra is. A feladathoz hozzátartozik, hogy nem szabad hozzáérni a táblához. A labdákat úgy lehet összegyűjteni, hogy fújni kell őket. Pluszpont, hogyha a labdád a saját kosaradba kerül, tehát a saját színed a saját kosaradba, tehát itt egy piros labda például, ez itt egy piros kosár, és sikerül ide befújni szépen a piros kosárba, így, akkor az egy pont, az ott is marad, azt nem szabad kivenni, ott marad. Ha más színe kerül a te kosaradba, az viszont mínuszpontot jelent. Jó? Tehát a két játékos közül az egyik lehet akár védő, másik lehet akár támadó. Indítom a játékot. 3, 2, 1, tessék! Gyerünk!
Hajrá! Igen! Mindent is támadhatnak, ha gondolják. Közben itt a haj beleért, ha jól látom. Az lehet, hogy igen. Próbáljátok a sajátotokba bejuttatni a saját színeteket. Igen. Ott egy zöld már be is ment, és az egy zöld kapu. Az nagyon jó, tehát ott jelen. Szuper. Ügyesek vagytok, a piroskánál 2 darab piros labdát is látunk, és úgy látszik, hogy 3 van. Igen, lehet mínuszpontokat szerezni a csoportnak, azzal, hogyha más húzok vele. Kézzel nem szabad hozzáérni, ez nagyon fontos. Nagyon jó. 8 másodperc, 7 másodperc, 6 másodperc, 4, 3, 2, 1. Vége a játéknak! Oké. Levegőt bent tartani. Szuper, hogyha még valami esetleg becsúszik, az becsúszik, de most már nem csúszott le semmi, úgyhogy szépen megszámoljuk ezeket a labdákat. Kék kosár az a fehér nyár csapathoz tartozik. Igen. A zöld kosár az a tulipánfa csapathoz tartozik, ebben 1 darab zöld labdát látok egyelőre. Még lehet szépíteni a következő körben, és nézzük a pirosnál, a piros pedig az illatos lilionfa csoporthoz tartozik, 4 darab labdát látok, úgyhogy eddig az eredmény 5, 4 és 1. Szeretném a második kört elindítani, hogyha készen állunk, szépen be fogom gurítani a golyókat a játéktér közepébe. Nem szabad hozzáérni a táblához kézzel, lábbal, semmivel, csak fújni szabad. A saját kosarába mindenki próbáljon saját színt bejuttatni. Ha más szín kerül bele, az mínuszpont jelent. Úgyhogy kezdjük is a játékot. Körbeállhattok mindenki a kis kapujához. És... indul! Igen, ott már valami bement a zöldbe. Nagyon jó, nyugodtan, aktívan csináljátok. Igen, ott egy kék bekerült a kékbe. 2 kék bekerült a kékbe, innen látom. Piros még nem került a pirosba, ha jól látom. Zöldnél már 2 darab zöld van. Nagyon ügyesek a játékosok. Nyugodtan, agresszív játékot is lehet játszani. 30 másodpercetek van még. Oda még egy piros szépen bekerült, nagyon jó. 24 másodperc. Még semmi nem dölt el. Elképesztően izgalmas ez a játék. Nézzétek, hogy a kis jesuita szerzetesek a világ minden tájára próbálnak beilleszkedni, missziós tevékenységet folytatni. Pirosak. 5 másodperc, 4, 3, 2, 1. Vége! Levegő benn marad, nincs több fújás, és amíg még bepottyan, az bepottyan. Rendben, srácok, álljatok szépen ide, kérlek, mögé. Elmondom az eredményeket, figyeltek, rendben, most már senki nem szédül, mindenki jól van. A kék csoportnak, azaz a fehér nyár csoportnak 3 darab kék labdát sikerült összegyűjtenie, idegen labda nincs. A zöld csoportnak, tehát a kínai tulipánfa csoportnak sikerült 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darab zöld labdát a zöld kosárba gyűjteni, idegen labda nincs. Wow. Piros csapat, itt is rengeteg van, a piros csapat, aki az illatos lilionfa csoporthoz tartozik. Nekik sikerült 1, 2, 3, 4, 7 darab piros labdát gyűjteniük, és idegen labda itt sincs. Kínai tulipánfa ebben a körben 9 darab építőkockát szerzett, még ne induljatok el. Fehér nyár csoport szintén 9 kockát szerzett ebben a körben, és az illatos lilionfa 12 kockát szerzett ebben a körben, tehát szépen kezdenek feljönni, mint a talajvíz. Kedves játékosok, kedves nézők, elérkeztünk a 4. kihíváshoz, a Jezsuiták jelmondata nevű játékhoz. A játék az, hogy tudjuk meg egy-egy jezsuita atyának, akik ezen a dobókockán található szép arcképekkel, a jelmondatát, illetve azt, hogy hány éve tagja a rendnek. Ezt úgy fogjuk megtudni, hogy felhívjuk az atyákat telefonon. Szeretném megkérni az illatos lilionfa csoport egyik vállalkozó tagját, hogy jöjjön ide,
és dobjon egy jezsuita szerzetest, akit fel fogunk hívni együtt. Nevelős Gábor atyát dobtad, őt fogjuk most felhívni, úgyhogy nyugodtan menj vissza a csoportodhoz, és indulhat is a telefon. Haló? Jó napot kívánok, Tóth András vagyok, és itt vagyunk a Párbeszéd házában, a jezsuita vetélkedőn. Az Illatos Lilionfa csoport pár kérdést fog feltenni neked. Remélem, hogy alkalmas most. Persze. Szuper! Akkor szeretném megkérni a csoportot, hogy tegye fel a kérdéseit. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökké amen. Azt szeretném kérdezni, mióta tagja a jezsuita rendnek? 2011-ben léptem be a noviciátusba. És ilyen értelemben, ha bár még akkor csak újoncként, de már hozzákapcsolódtam Jézus társaságához. A bonyolultabb válaszok ott folytatódnak, hogy fogadalmat 2 évvel később tettem, és az ünnepélyes fogadalom még vár rám, ami után majd teljes értékű tagjává válok Jézus társaságának. És mi volt akkor a jelmondata? A jelmondatom az Márk evangéliumából egy mondat. Te vagy az én szeretett fiam, akiben kedvem tanít. Köszönjük Köszönjük. szépen! Köszönjük szépen! Nagyon Nagyon szépen szívesen. köszönjük a Sok segítséget. sikert. Nagyon szép napot. Köszönjük! Laudétus Jézus Sziasztok. Krisztus. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké amen. És megyünk is tovább, a Fehér Nyár csapat következik. Úgyhogy szeretnék megkérni egy vállalkozó szellemű, ügyes lányt, Francit, hogy dobjon egy jezsuitát. Igen. Timár Dániel atyát fogjuk most felhívni. Timár Dániel, tessék. Szervusz, dicsértessék a Jézus Krisztus, Tóth András vagyok, a Párbeszéd házából, éppen a jezsuita vetélkedőn vagyunk itt, az Ignác Hova Sietsz vetélkedőn, és van itt nekünk egy Fehér Nyár csapat, Fehér Nyár nevű csapat, Szuper. akinek kérdései lennének hozzád, hogyha megengeded. Nagyon jó, hallgatom a kérdéseket. Srácok, Laudétur Jézus Krisztus. Ünnepelem, amen. Az lenne a kérdésem, hogy ön mióta tagja a jezsuita rendnek? 2023-ból kivonunk 4-et, és elmegyünk szeptember 29-ére, akkor megkapjuk azt a napot, amikor beléptem a társaságba. Rendben, és még annyi kérdésem lenne, hogy mi volt az ön jelmondata? Római levél, 8. fejezet, 16. vers. Maga a lélek tesz lelkünkkel tanúságos, hogy Isten fiai vagyunk. Köszönjük szépen! Szívesen. nagyon További szépen jó verset. köszönjük. Köszönjük Köszönjük szépen! szépen! Szép Sziasztok, napot. viszont hallásra. Viszonthallásra. Dobj egy jezsuitát. Lukács János atyát fogjátok felhívni, srácok. Őt ismeritek? Hát akkor most megismeritek. Szóval Lukács János atyát hívjuk fel, indulhat a telefon. Halló, Lukács János. Dicsértessék a Jézus Krisztus, Tóth András vagyok, a Párbeszéd házából, az Ignác Hova Siet jezsuita vetélkedőnek telefonálok, és a kínai tulipánfa csoportnak lenne néhány kérdése az atyához, hogyha Hűha. alkalmas. Igen, is. Laudétur Jézus Krisztus. Igen, Én erre a értem. srácok. Milyen csoport is vagytok? Kínai tulipánfa. Kinek? Ó, 2 kérdésünk lenne. Az egyik, hogy mikor belépett a jezsuita rendbe, akkor mi volt a jelmondata?
Hát nekem akkor lett elmondatom, amikor papát szenteltem. De ott beléptem. Mondhatom? Igen. Az a mondat, hűségesek Isten, aki meghívott titeket, hogy közösségben legyetek fiával, Jézus Krisztussal, ami Urunkkal. A másik kérdés pedig, hogy ön mikor lépett be a jezsuita rendbe? Hogy mikor léptem be, Igen. vagy hogy mikor szenteltek papát. Mikor lépett be? Mikor léptem be? 1991. szeptember 12-én. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük a segítséget, és nagyon szép napot kívánunk az atyának. Nektek is szép napot kívánok. További jó játékot. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen mindenkinek sikerült teljesíteni a játékot, azaz azt jelenti, hogy a 30 pont arányosan elosztva 10 pont mind a 3 csapatnak, ugyanis mindenki ugyanolyan jól teljesítette a feladatot, úgyhogy szeretnék megkérni minden csoportból egy-egy embert, hogy a 10-10-10 kockát vegye magához. Loyolai Szent Ignác egyszer azt mondta, hogy aki Istent ismeri, az nem csak az ég és a csillagok láttára, hanem egy fűszál vagy bármely jelentéktelen dolog szemlélése által is azonnal fel tud emelkedni Isten szeretetéhez. Ez egy szikra, egy idézet Loyolai Szent Ignáctól. Ennek az idézetnek a betűit kaptátok meg. Ez egy szókirakó játék lesz, amit a Fehér Nyár csapat fog kezdeni. A játéknak a lényege az, hogy próbáljátok minél hosszabb, vagy minél több pontot érő szót lerakni a táblára, és a következő csapatnak csatlakoznia kell az előző, vagy bármelyik már lerakott szóhoz. Az első csapat a Fehér Nyár csapat, és ha készen áll, akkor mehet is az első szóval. Addig, amíg lepakolja ezt a szót, Fehér Nyár csapat delegáltja, addig nyugodtan gondolkodhattok már a következő szón, illatos lilionfa, hogy hogyan fogtok ehhez csatlakozni. Ez egy rettentően hosszú szó, azt a mindenit feljegyzitek! És jöhet a lilionfa csoport, és nézzük, hogy mit rak le. Az E betűhöz fognak csatlakozni. Eladta! Kínai tulipánfa, hogyha készen van a szójával, a szavával, akkor már mehet is. Rendben, közben felkészül a Fehér Nyár. És hát az illatos lilionfa se tétlenkedik, mert ugye a hosszú szóhoz hozzá tudtok csatlakozni máshogy is. És a zöld, azaz a kínai tulipánfa szava a csészéhez. Igen, a következő szó Szegedie. Szegedieké, Fehér Nyárnak már csak egy szót kell kirakni, úgyhogy arra nyugodtan előre felkészülhettek. Igen, és akkor nézzük, az illatos lilionfa kirakja az éjszak szót a saját betűihez csatlakozva, úgyhogy meg is kérem a kínai tulipánfa csapatot, hogy rakja le a második szavát. R-E-I-vel. Ereivel, és két szót is összekötöttek a pirossal. Készen álltok a szóval? Jó, akkor gyertek! Csésze! Szuper! Fehér Nyár csapat lerakta az utolsó tipjét, és akkor most szeretném megkérni az illatos lilionfát, hogy tegye fel az íre a pontot. Igen? Kerítésem. Nagyon szép, hosszú szót sikerült összehozni, szuperek vagytok, és megérkezett az utolsó szó. Malom. Malom. Nagyon jó. Malom az utolsó szó, és ezzel a játékot hivatalosan is lezárom,
84 pontot sikerült szereznie a szókirakóban a kínai tulipánfának, 69-et a fehér nyárnak és 44-et az illatos lilionfának, ami azt jelenti, hogy a 30 kocka arányosan úgy lett elosztva ebben a körben, hogy 13 a kínai tulipánfának, 11 a fehér nyárnak, és 7 az illatos lilionfának. Elérkeztünk, kedves nézőink és kedves játékosok, az utolsó feladathoz. Ez egy nagyon-nagyon izgalmas feladat lesz. Templomot kell építeni a meglévő építőkockákból. 30 másodpercetek van felépíteni a templomot. Az a kocka, ami nem kerül fel az alapra, vagy leborul, az nem számít. Készen álltok? Szuper! Akkor számoljunk együtt! 3, 2, 1, mehet! Nem, az nem. Jó, úgy, hogy az nem oda, azt van. 5, 4, 3, 2, 1, vége! Mindenki tegye le a maradék kockáit! Azt még rárakhattad volna. Jól van, semmi baj. Jó. Nagyon szépen. Az már ott marad. Szuper, szuper. Akkor most szépen végigmegyünk a templomokon. Megnézzük, milyen templomok épültek. Kezdjük a kínai tulipánfa csoporttal. Sziasztok, fiúk! Itt láthatjuk az ő templomukat. Be is fordítom egy picit, hogy szemből is látszódjon, vagy így oldalról, nyugodjatok meg, de még nem borul le semmi. Milyen nevet adtatok a templomotoknak? Itt elég jól látható, hogy 2 tornya is van hátsó tornya is, és egy belső udvara is van ennek a templomnak. Tehát ez egy egészen izgalmas. Igen? Milyen? A leégett tetejű bazilika. Ó, ez nagyon szép ötlet. Itt pont középen ugye a bazilikának a tetőszerkezete összeomlott, és ezért csak a falak látszódnak. Egyetlen egy kockát nem sikerült beépíteni, ugye? Jó, ezt majd vegyünk figyelembe a számításnál. Ez a leégett Notre Dame. Ez nagyon szép. Ügyes magyarázattal szolgáltatok, hogy miért nincs teteje. Szuper. A fehér nyárcsoporthoz érkeztünk, ha jól látom, egy római kori tömör falú templomot építettek, és az összes kockát sikerült belepakolnotok? És teteje is van. Igen. Wow, és teteje, igen. És hogy neveztétek el a templomotokat? Jézus vigyáz ránk, mert van teteje, és ezért nincs bajunk. Jézus vigyáz ránk, mert van teteje, és ezért nem eshet bajunk. És tényleg, ahogy megnézzük, ez egy 2 tornyú templom, mint a zsámbéki öreg templom, ahhoz hasonlít. Így nézhetett ki fénykorában az a templom. Ez nagyon ügyes lett. Ez itt hátul, bocsánat, ezt itt megfordítom, ez itt hátul van egy kis... Nem, ez a szentély, ez a szentély. Pici kis csatlakozó épület, ez itt a templom szentélye. Nagyon jó. Hát ezt nagyon-nagyon sok részletre figyeltetek, belül még oszlopok is láthatóak. Wow, gratulálok. Nagyon-nagyon szuper. És nézzük az illatos lilionfa templomát. Na, illatos lilionfa, hogyan neveztétek el a templomot? A vidámság temploma. A vidámság temploma. Ez egy unikális templom, ahogy jól nézem. Itt van 2 tornya. Itt lehet látni, hogy a tető szerkezet mögötte szinte mint egy csúszda működik, így. És mögötte egy nagyon-nagyon hosszú tér el alapban. Üvegből van, és a napbesütés, akkor az vidámság. Tehát az egész tetőszerkezet, itt ez a lapos tetőszerkezet üvegből van, ahol a nap besüt, és így egy vidám, világos, ez is egy óriási ötlet, nagyon tetszik. Nektek hány kockátok maradt ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kocka maradt ki az illatos lilionfától, viszont egy gyönyörű szép templomot építettek ők is. Nagyon-nagyon ügyesek vagytok, nagyon tetszenek a templomok, úgyhogy tapsoljuk meg egymást, magunkat, meg mindent. Elképesztően jók vagytok, és szuperül helytáltatok a feladatokban. Elérkeztünk a játék végéhez. A pontok alapján természetesen csináltunk egy sorrendet, de itt már mindenki dobogós helyezett,
úgyhogy a harmadik helyezettel szeretném is kezdeni, aki az Illatos Lilionfa nevű csapat, 32 ponttal. Nagyon-nagyon szépen gratulálok, szuperek voltatok, és szeretném átadni az oklevelet. Gratulálok, szuperül helytáltatok, nagyon ügyesek voltatok, és akkor a végén meg a nyereményt megkapjátok, és nyugodtan csatlakozz a barátaitól, és ünnepeljétek meg saját magatokat, és mi is az Illatos Lilionfát egy tappal jutalmazzuk. Második helyezett a Fehér Nyár csapat, 40 ponttal. Gratulálunk nekik. Gratulálok el. Nagyon szuperek voltak, hogy gyönyörű lett a templomotok. És tapsoljuk meg a Fehér Nyár csapatot is. És az első helyezett pedig a Kínai Tulipánfa csoport, 50 ponttal. Gratulálok nektek, és szeretnék kikérni az kedves képviselőt, szia Samu, és gratulálok íme az okleveletek, az ajándékot a végén átveszünk majd. Nagyon szépen köszönjük, tapsoljuk meg a Kínai Tulipánfát is, ők is egy gyönyörű templomot építettek. Nagyon jól helytáltak, és nagyon szépen köszönöm mindenkinek a rengeteg kreativitást, türelmet és a kitartást. Kedves nézőink, nagyon szépen köszönjük a figyelmet, várjuk Önöket a következő adásban is. Remélem jól szórakoztak, viszontlátásra!